fűkábránya, akik picit közös vonásokkal rendelkeznek a először látott bogácsiakkal, hiszen egy és ugyanazon személy a vezetőjük. Úgyhogy kérem, fogadják őket nagy szeretettel, jöjjön a bükkábrányi pávakör vagy népdalkör. Kedves vendégek, nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket a bükkábrányi népdalkör nevében. A bükkábrányi népdalkör egy nagyon fiatal csapat, hiszen mindössze 2004-ben alakultunk, körülbelül 13 asszony és én. És hát azóta inkább sajnos fogyott a létszámunk, de most is, akik távol vannak, igazoltan vannak távol, hiszen az nyári szabadságokat töltik. Hogy mondjam el, hogy 2005 őszén került hozzá a művészeti vezetőnk Benyuszki Mária tanárnő, és az ő kezem munkája, és talán a mi szorgalmunk révén is már 2006-ban egy nagyon szép eredményt érhetünk el a kistérségi minősítő versenyen, a legmagasabb kiváló fokozatot hoztuk el. A következő évben az országos minősítésen indultunk, ahol szintén egy nagyon szép arany oklevelet szerezhettünk. Nagyon sokat föllépünk házi rendezvényeken, református és katolikus templomokban éneklünk, de bejártuk már szinte egész Magyarország keleti részét, inkább úgy mondom, hiszen Törökszentmiklóstól, Medgyaszóig, Felsőzsoltától, Kartalig, nagyon-nagyon sok helyen énekeltünk már. Mint látják, a bükkábrányi népdalkör, bükkábránynak nem volt hagyománya. És ezáltal egy ilyen stilizált ruhában vannak a lányaink, ami szerintem nagyon szép. És énekünkben is a bükkalja énekeit szoktuk énekelni, de a különböző régiók dalait is nagyon szívesen tolmácsoljuk. Most egy domaházi csokrot, illetve előtte egy bükkaljai csokrot fogunk énekelni. Fogadják olyan szeretettel, mint amilyen szeretettel énekeljük mi ezt a Csalán
Csak a betyár világon,
Kisjány kötény szeme, vitt enged a